Az aktuális hitelintézeti törvény értelmében most még nem készpénz, nem készpénz helyettesítő eszköz, hanem pénzhelyettesítő utalvány a kék frank. És nagyon sokat dolgoztunk már több mint 2 évet azon, hogy ezt elismertessük az országba, de mivel mi voltunk az első fecskék, mi ezt bevállaltuk, ezt az utat. Legnagyobb célunk jelen pillanatban az, hogy ne csak fizikálisan pénzként jelenjen meg, hanem számlapénzként lehessen átutalni a számlák között, és ez a vállalkozóknak is az előnyére válna, és a Rajkai Takarékszövetkezetnek is. Fontos az a világ, amiben eleink is éltek, mi is bent élünk, és szeretnénk megőrizni. És hogyan tudjuk megőrizni? Hát úgy, hogyha erős gazdaságot teremtünk. Erre szolgál a kék frank, ez egy helyi valuta, ami összeköti a jelenleg 2 országban lévő szülőföldünket. A mi vidékünk több mint 2000 éve összekapcsolódik a borral, ami Burgerladnál a kékfrankos országa, az Sopronnál a kékfrankos fővárosa. De a legfontosabb, hogy ha kékfrankkal fizetnek a borért, mert mi főként a régióban értékesítjük a borainkat, akkor a haszon itt marad. Már egy egész albumot betölt az a sok-sok fotó, ami a rendezvényeinken készült, ahol a kék frank is megjelent. A kék frank legendája napóleoni háborúkhoz kötődik. Szívesen fogyasztották a helyi borokat, így a kék frankost is. A jó minőségű kék frankosért kék frankkal, kék színű frankkal fizettek. Innen is ered ez a legenda, ez a név, ami a helyi valutának a névadója. Így a kékfrankosok éjszakáján, a Volt Fesztiválon. Volt Fesztivál! Napóleon ruhába öltözött jelmezesek invitálták a városba érkezett fiatalokat, hogy használják ezt a valutát, fizessenek a város szórakozó helyein kékfrankkal. Az akciónk során figyelmet fordítottunk arra, hogy a gyönyörű kékfrank utalványok mellett egy fiatalos arculatot is kifejlesszünk. A fiatalos arculat mellett 2 honlap is elkészült, amelyik magyar nyelven és természetesen németül áll az érdeklődők, vállalkozók rendelkezésére. A Drescher a 11 hajójával, a hajózási társasággal már nem csak fizikálisan tudja összekötni a 2 partot, hanem financiálisan is, és nagy örömünkre szolgál, hogy ezt a szolgáltatást mindkét oldalon tudjuk nyújtani. Für uns ist es besonders wichtig, beim Blaufrank mitzumachen, weil wir finden, Sopron, also die ganze Region um Ödenburg, soll wieder das wirtschaftliche Zentrum der Region werden. Mit kivenné itt közöttünk? Nekünk egyetemistáknak nagyon nem mindegy, hogy hol és mennyiért vásárolunk. Ezért jó dolog a kék frank, hiszen több helyen 5, akár 10%-os kedvezményeket is kapunk. És ez a mi pénztárcánknak nagyon nem mindegy. Nem mindegy? Nem mindegy.